Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jayam Vishnupat Paramahansa Parivikjaya Sutra Sri Srimad Abhay Charanarvind Bhaktivinoda Goswami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai Shri Siddhartha Vijay Gauranga Ki Jai Jai Nitai Gaura Premanandi Mindicho Shega Bhakta Mindicho Shega Bhakta Mindicho Shega Bhakta Mindicho Shega Shri Guru Shri Guru Hare Krishna. Jó, akkor majd hol volt? Mit mond? Ott van 17-65. 17. fejezet, 65. Mukunda Datira Kaila Danda Parasada Mukunda Datira Kaila Danda Parasada Kandila Tahara Chittira Saba Arashada Kandila Tahara Chittira Saba Avasada Mukunda Datira Kaila Danda Parasada Mukunda Datira Kaila Danda Parasada Kandila Tahara Chittira Saba Arashada Kandila Tahara Chittira Saba Avasada Mukunda Datira Kaila Danda Parasada Kandila Tahara Chittira Saba Avasada Mukunda Datira Kaila Danda Parasada Kandila Tahara Chittira Saba Avasada Mukunda Datira Kaila Danda Parasada Mukunda Datira Kaila Danda Parasada Kandila Tahara Chittira Saba Avasada Kandila Tahara Chittira Saba Avasada Matajik. Mukunda Datira Kaila Danda Parasada Kandila Tahara Chittira Saba Avasada Mukunda Datira Kaila Avasada Kandila Tahara Chittira Saba Avasada Csináljuk a fordítást. Yeah. I'll speak in English. Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu blessed Mukunda Datta with punishment
and in that way vanquished all his mental depression. Fordítás. Az Úr Sri Caitanya Mahaprabhu büntetéssel áldotta meg Mukunda Dattát, és így minden keserűségnek véget vetett az elméjében. Purport. Mukunda Datta was once forbidden to enter the association of Sri Caitanya Mahaprabhu because of his mixing with Mayavadi impersonalists. When Lord Chaitanya manifested his Mahaprakash, he called all the devotees one after another and blessed them, while Mukunda Datta stood outside the door. The devotees informed the Lord that Mukunda Datta was waiting outside, but the door replied, I shall not soon be pleased with Mukunda Datta, for though he explains devotional service amongst devotees, he then goes to Mayavadis to hear from them the Yoga Vasishta Ramayana, which is full of Mayavadi philosophy. For this I am greatly displeased with him. Hearing the Lord speak in that way, Mukunda Datta, standing outside, was exceedingly glad that the Lord would at some time be pleased with him, although he was not pleased at the moment. But when the Lord understood that Mukunda Datta was going to give up the association with the Mayavadis for good, he was pleased, and he at once called to see Mukunda. Thus he delivered him from the association of the Mayavadis and gave him the association of pure devotees. Magyarázat. Mukunda Dattának egyszer Sri Caitanya Mahaprabhu megtiltotta, hogy a társaságát élvezze, mert a májavádi impersonalistákkal barátkozott. Amikor az Úr Chaitanya megnyilvánította Mahaprakásáját, egyik baktát a másik után hívatta, s valamennyiüket megáldotta. Mukunda Datta mindvégig az ajtó előtt áldogált. A bakták tudatták az Úrral, hogy Mukunda Datta az ajtó előtt várakozik, ám az Úr így válaszolt. Nem leszek egyhamar elégedett Mukunda Dattával, mert egyszer a bakták között beszél az odaadó szolgálatról, utána meg a májavádikhoz megy, hogy a májavádi filozófiával teli Jóga Vásista Rámájánát hallgassa tőlük. Nagyon elégedetlen vagyok vele emiatt. Amikor az Úr szavai az odakint átsorgó Mukunda Datta fülébe jutottak, túláradó boldogság töltötte el, amiért az Úr egyszer majd mégiscsak elégedett lesz vele, noha jelenleg nem az. Ám amint az Úr tudomást szerzett róla, hogy Mukunda Datta örökre megvált a májavádik társaságától, elégedett volt, s nyomban hívatta Mukundát. Így szabadította meg a májavádik társaságától, és a tiszta bakták társaságával ajándékozta meg. Namam Shivaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Srinyavadi Pasacha Desha Tarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gauravakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. Chaitanya Mahaprabhu was very upset with Mukunda Datta. Chaitanya Mahaprabhu nagyon megharagudott Mukunda Dattára. As we read over here, ahogy itt olvassuk, because although on one side Mukunda Datta would come and associate with the Lord's associates, mert egy szempontból Mukunda jött és társult az Úr társaival. On the other side he went and heard this Mayavadi version of Ramayana. De ugyanakkor elment és hallgatta a Rámájana májavádi változatát. Which greatly displeased Chaitanya Mahaprabhu. Ami nagyon elégedetlenné tette Chaitanya Mahaprabhut. Now we see different examples where Lord Chaitanya can be very, very displeased with a Vaishnav. Különböző példákat látunk, amikor az Úr Chaitanya nagyon elégedetlen volt egy Vaishnavával. Although the Lord is very merciful, he's Mahabhadanyaya avatar, he's extremely kind. Habár az Úr nagyon kegyes, ő a Mahavadanya avatár, vagyis nagyon kedves. But he doesn't like to see this transgression of proper etiquette.
De nem szerette, amikor valaki a megfelelő etikettet áthágta. And there are, here in this case, it is the etiquette of association, sangha. És ebben az esetben itt a társulás, a szanga etiketjéről van szó. So even in material world, they have this saying that a man is known by the company that he keeps. Ugye az anyagi világban is van ez a mondás, hogy az embert a barátjáról lehet megismerni. So, who are your friends? Who are your associates? Kik a barátaid, kik a társaid? And then we will know what you are also like. És akkor ebből megtudjuk, hogy te milyen vagy. Birds of a feather stick together. Madar a tolláról, ember barátjáról. Köszönöm. So, yeah. So if you have some inclination to associating with Mayavadis, then that means that you also have some attraction towards Mayavad philosophy. Hogy valakinek hajlama van arra, hogy májavádikkal társuljon, akkor ez azt jelenti, hogy van valamilyen vonzódás benne a májavádikhoz. Az impersonalista filozófiához. For this reason, Lord Chaitanya then said, no, I refuse to associate with this person. Ezért az Úr Chaitanya azt mondta, hogy nem vagyok hajlandó társulni ezzel a személlyel. He személlyel. said, well, when will you give him your mercy? És úgy mondta, hogy mikor kaphatom meg a kegyen. And Lord Chaitanya, with 10 million lifetimes. Úr Chaitanya mondta, hogy majd 10 millió élet múlva. So Mukunda Datta then became very happy. És akkor Mukunda Datta nagyon boldog lett. Because he was going to get the mercy. Mert meg fogja kapni a kegyet. Maybe not now, but he was going to get it sometime in the future. Lehet, hogy nem most, de valamikor a jövőben. So then Lord Chaitanya understood that he would reform his conduct and stop this bad association. És akkor az Úr Chaitanya megértette, hogy meg fogja változtatni a viselkedését, és felhagy ezzel a rossz társulással. Now there was the example of Chota Haridas. Ott van Chota Haridas példája. In one sense, Chota Haridas's offense was transgression was much less than here. Egy szempontból Chota Haridas példája, hogy áthágta az etikettet, az sokkal kisebb volt, mint itt. He looked at like a elderly lady. Ránézett egy idősebb hölgyre. Sometimes you say it was her servant. Néha azt mondják, hogy a szolgája volt. But someone like Krishna Priya age like that. Olyan korú, mint Krishna Priya. Maybe she had an assistant. Lehet, hogy volt egy segítője. But sensual fall down is not as bad as philosophical fall down. De az érzéki leesés az nem olyan súlyú, mint a filozófiai leesés. So Prabhupada would be very lenient when devotees had some kind of sensual problems. Prabhupada nagyon engedékeny volt, amikor a baktáknak ilyen érzéki problémája volt. But philosophical deviation is very, very strong and very, yeah. De a filozófiai eltérés esetében nagyon erőteljesen reagál. So here we have philosophical deviation, and yet Lord Chaitanya was willing to forgive him, but Chota Haridas he wouldn't forgive. De filozófiai eltérésről van itt szó, és az Úr Chaitanya hajlandó volt megbocsájtani neki, de Chota Haridasnak nem bocsájtott meg. So we don't know just exactly Narsya-kara-chitrajan, Puman Veda Vihicitang. You don't know Krishna's mind and how he's going to act. Krishna elméjét igazából nem ismerjük, és nem tudjuk, hogy hogyan fog cselekedni. Maybe this is less severe, but Lord Chaitanya takes exception to Chota Haridas, then he just like banishes him. Lehet, hogy ez kevésbé szigorú, de az Úr Chaitanya így kivételt tesz vele, és elűzi. Commit suicide. Öngyilkos lett. That's the only atonement. Ez az egyetlen vezeklés. So very severe. Nagyon szigorú. What's Chaitanya Mahaprabhu's purpose? Only he knows. Hogy mi Chaitanya Mahaprabhu célja, azt csak ő tudja.
For Chota Haridas, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur gives a whole list of reasons why he did that. Chota Haridásszal kapcsolatban Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur hosszan sorolja, hogy miért csinálta ezt. And as a result, they said that devotees, they would never even look at men would never even look at a woman. És ennek eredményeképpen a férfiak soha rá se néztek nőkre. Not even in dream. Még álmukban sem. So it was a real example for everybody else. Egy jó példa volt mindenki másnak. And there was the example of the secretary of Advaitacharya. Aztán ott van Advaita Acharya titkárának a példája. And because he tried to liquidate Advaitacharya's debt, then Lord Chaitanya got very upset with him. Ki akarta egyenlíteni Advaita Acharya adósságát, Chaitanya Mahaprabhu nagyon feldühödött rá. So, how can you say that the Supreme Personality of Godhead is in debt? Hogy mondhatsz olyat, hogy az Istenség legfelsőbb személyiségének adóssága van? He owns everything. Minden az övé. Now how can he be in debt? Hogy lehet adóssága? So he's Mahavishnu, the whole creation is his. Ő Mahavishnu, az egész teremtés az Now övé. how can Mahavishnu be in debt for 300 rupees? Hogy lehet Mahavishnunak 300 rupia adóssága? Then again, Lord Chaitanya just banished him. És az Úr Chaitanya őt is elűzte. And then when the devotees came, then because the devotees asked to forgive him, then he said, all right. És amikor jöttek a bakták, és kérték, hogy bocsásson meg neki, akkor mondta, hogy jó. Usually Lord Chaitanya was very subservient to the will of his associates. Általában az Úr Chaitanya nagyon alárendelte magát a társai But with akaratának. Chota Haridas, they came to him even when Swarup Damodar came. He said, if you bring this topic up one more time, you'll never see me here again. De Chota Haridász esetében jöttek a társai, és még maga Swarup Damodar is jött, és Chaitanya Mahaprabhu azt mondta neki, hogy ha ezt még egyszer felhozod, akkor soha többet nem fogsz látni. So, Krishna's mind is very difficult to predict. Krishnának az elmét nagyon nehéz megjósolni. We have sort of rules of thumb that Krishna reacts like this to this type of conduct, and he reacts a different way to another type of conduct. Vannak bizonyos elvek, amik szerint látjuk, hogy ilyen fajta viselkedésre így reagál, olyan fajta viselkedésre úgy reagál. But don't be too confident, don't bet on it. De ne legyél túl biztos benne, ne fogadj rá. So there are, Krishna establishes all the shastras, the rules and regulations that are there in the different scriptures. These are Krishna's guidelines for human beings. A sásztrában lévő elvek, előírások, ezek Krishna útmutatásai az embereknek. And then Krishna can make them, he can also break them. És Krishna meg tudja ezeket alkotni, és át is tudja őket hágni. And he can make exceptions, or he can just be as hard as a thunderbolt. És tehet kivételeket, vagy lehet olyan kemény, mint egy villámcsapás. I don't know how hard a thunderbolt is. Nem tudom, milyen kemény egy villámcsapás. And probably it's better if we don't find out. És valószínűleg jobb, ha nem tudjuk meg. But in any case, we need to conduct ourselves and live in Krishna consciousness where we don't incur Chaitanya Mahaprabhu's wrath. Minden esetre úgy kell viselkednünk a Krishna tudatban, hogy ne vonjuk magunkra az Úr Chaitanya haragját. And for that reason, Vaishnavas should know what is the conduct that's expected of a Vaishnava. És ezért a Vaisnaváknak tudniuk kell, hogy milyen viselkedés elvárt tőlük. Now some of that conduct is known as sadachar. Van, amit úgy neveznek, hogy szadácsára. Which means how do we associate with each other, what do we say, how do we walk, how do we bow down, and so on.
Amihez tartozik az, hogy hogyan társulunk egymással, mit mondunk egymásnak, hogy borulunk le, hogy megyünk, stb. And then of course, then there are the different laws of bhakti yoga. És aztán persze ott vannak a bhakti yoga különböző törvényei. 10 offenses to the holy name and so on. A 10 sértés a szent név ellett és ilyesmi. But nonetheless, devotees are expected to know the spectrum of things that Krishna demands, asks from us. A baktáktól elvárás, hogy ismerjék, hogy mi az, amit Krishna elvár tőlünk. And especially as devotees become more mature in Krishna consciousness, És ahogy a bakták érettebbé válnak a Krishna tudatban, so there becomes no real excuse for not knowing. I didn't know. már nem lehet kifogás az, hogy hát én ezt nem tudtam. You know, a 5-year-old boy crosses the red light. Hogyha egy 5 éves kisfiú átmegy a piros lámpán, And, well, I mean, it would be very strange if he was even brought into a court, but I don't think they bring 5-year-olds into court. nagyon fura lenne, hogyha bíróság elé állítaná. Nem hiszem, hogy 5 éveseket bíróság elé No állítaná. judge would charge him with anything. Semmilyen bíró nem büntetné meg. Even the policeman would let him off. Még egy rendőr is elengedné. Why? Did she go to court at 5? Yeah, I was in jail when I was about 10. Én börtönben voltam, amikor körülbelül 10 éves voltam. Police, I don't know, they brought me in and they put me in jail. Nem tudom, a rendőrök bevittek és börtönbe zártak. Because they thought we had this, BB gun, air gun. Mert légpuskánk volt. Yeah, and there they thought we were shooting at cars, but we weren't shooting at És cars. azt hitték, hogy a autókat lövöldöztük, de nem csináltuk. And then the detective took me home. És egy detektív vitt haza. So, my mother pretended to be very sorry. Anyukám meg úgy tett, mintha nagyon sajnálná. But then she was really laughed afterwards when he was gone. De utána pedig csak nagyon kacagott. It was too funny. 10-year-old put in jail and then being brought by a detective. Nagyon viccesnek tartott, hogy egy 10 évest börtönbe zárnak, és aztán hazaviszi egy detektív. You see, Montreal police force didn't have much to do in those days. Látszik, hogy abban az időben a montreali rendőrségnek nem volt sok dolga. So, yes, for somebody who's young, new to Krishna consciousness, then all right, mistakes can be made. Ha valaki fiatal és új a Krishna tudatban, akkor elkövethet hibákat. But if you're an adult and you cross a red light, De ha felnőttként mész át a piros lámpán, then you pay a fine. akkor bírságot fizetsz. And that disciplinary process is part of encouraging us to change. És ez a fegyelmező folyamat hozzájárul ahhoz, hogy változzunk. But it can be very painful. De lehet nagyon fájdalmas. As in the case of Chota Mint Haridas, Csota Haridász esetében. sort of banished. El lett űzve. So we're here and there was there was only 1 or 2 examples when Srila Prabhupada also did that. Csak 1-2 példát tudunk, amikor Srila Prabhupada ezt tette. The curse of disciple. Megátkozott egy tanítvány. Curse a disciple, therefore 100,000 lifetimes he wouldn't find a bona fide guru. Megátkozta, hogy 100,000 életig ne találjon hiteles gurut. So, whether Srila Prabhupada meant it or not, well, he knows. Hogy ezt But he Srila said it Prabhupada anyway. komolyan gondolta, vagy sem, azt csak ő tudja, de mondta. And therefore, devotees should always be very, very careful. Ezért a baktáknak is nagyon óvatosnak kell lenniük.
careful about the philosophical misbehavior. Óvatosnak a filozófiai helytelen megnyilvánulással kapcsolatban. Or about this type of transgression of one's varna and ashrama. Vagy azzal kapcsolatban, hogy az ember áthágja a varnáját és az ashramáját. Because we're already very much in need of mercy. Mert már így is olyan nagy szükségünk van a kegyre. And to upset Caitanya Mahaprabhu isn't really what's going to be good for our spiritual lives. És Caitanya Mahaprabhut magunkra haragítani nem fog jót tenni a lelki életünknek. Just this morning, because I got up at 4 and I was packing straight until 7. Ma reggel 4-kor keltem, és 7-ig pakoltam. And I was listening to Srila Prabhupada all the time. És végighallgattam Srila Prabhupádot. So Prabhupada was telling Tamal Krishna Maharaj there was this one very favorable life member. Prabhupád mondta Tamal Krishna Maharajnak, hogy volt egy nagyon kedvező ilyen Prabhupada used to stay at his place. Prabhupád sokszor nála lakott. But he had the habit of speaking, interrupting Prabhupada, and then sort of speaking when he shouldn't be speaking, when Prabhupada was speaking. De volt ez a szokása, hogy mindig így belevágott Prabhupád szavába, és akkor beszélt, amikor nem kellett volna beszélnie, Prabhupádnak kellett volna beszélnie. So Prabhupada told, he wasn't going to directly tell him, he told Tamal Krishna Maharaj, you tell him that this is not right. És akkor nem mondta közvetlenül ennek az embernek, hanem Tamal Krishna Maharajnak mondta, hogy mondd meg neki, hogy ez így nem helyén való. There's the example, for instance, that Vidura had met Uddhava in Vrindavan. Van ez a példa, amikor Vidura találkozott Uddhavával Vrindavanban. And Uddhava had sort of recounted to him Krishna's pastimes, as well as what Krishna had said when he was leaving the world. És Vidura beszélt neki Krishna ketteléseiről, és arról, amit mondott, amikor elhagyta ezt a világot. How Krishna had left the world. Hogy hogyan hagyta el Krishna ezt a világot. And Uddhava wanted to take initiation from him. És Uddhava avatást akart elfogadni tőle. Wanted to accept him as his guru. El akarta fogadni őt a gurujának. But Uddhava considered that Vidura is older than me. De Uddhava azt gondolta, hogy Vidura idősebb nálam. Just by age. A korát illetően. And there is Maitreya was nearby. És ott volt a közelben Maitreya. If you consider Haridwar nearby, hogyha Haridvart quite a közelnek distance from Vrindavan. Azért eléggé odébb van Vrindavantól. And he was actually of the same age. És ő ugyanolyan korú volt. So very interesting that if there is someone who is of the same age, then people who take Diksha should be in similar age category. Nagyon érdekes ez, hogyha van ugyanolyan korú személy, akkor, hogyha valaki diksát akar elfogadni, akkor jó olyan korútól fogadni. Doesn't seem to be very significant considering, Shukadev Goswami was 16 years old. Nem tűnik olyan jelentősnek, hiszen Shukadev Goswami 16 éves volt. And then all the sages there acted like his disciple. És az összes bölcs a tanítványaként viselkedett. But who was there to speak Srimad Bhagavatam? De ki lett volna, aki elbeszéli a Srimad Bhagavatamot? So since there was no one else other than Shukadev Goswami, then it was all right. Mivel nem volt más, mint Shukadev Goswami, akkor ez így rendben volt. But if there is, then it's not all right. De ha lenne valaki, akkor ez így nem helyén való. Srila Prabhupada then in the purport talks about this etiquette of Maryada Vyatikrama. Srila Prabhupada ott a magyarázatban beszél a Maryada Pratikrama elvről. Of jumping over
superior authority. Mikor valaki átugorja a felsőbb autoritást. And Prabhupada says that by doing that, one loses one's spiritual power. És Prabhupada azt mondja, hogy ha valaki ezt teszi, akkor elveszti a lelki erejét. So it's a detail in one sense, but still it has very serious consequences. Egy szempontból egy részlet, de nagyon szigorú következményei vannak. And this is part of really sadachar. És ez része a szadácsárnak. Or maybe you could say it's also a devotional law. Lehetne azt is mondani, hogy ez egy odaadó törvény. But nonetheless, it's taken so seriously. De minden esetre nagyon komolyan volt véve. So anyway, the point again is that devotees should know the laws. Minden esetre a lényeg az, hogy a baktáknak ismerniük kell a törvényeket. If you're an adult, you have to know the laws of the land. Hogyha felnőtt vagy, akkor ismerned kell az ország törvényeit. If you're going to drive a car, you need to know the laws of the road. Hogyha vezetni fogsz autót, akkor ismerned kell a közlekedési szabályokat. If you've got a job, then you have to know the expectations of you for taxation and other things. Hogyha van egy állásod, akkor tudnod kell, hogy milyen adótörvények vonatkoznak rád. If you own a house, then what are the different obligations that you have towards the local council to paying tax and so on. Hogyha van egy saját házad, akkor kell tudni, hogy milyen kötelezettséged vannak helyi adót fizetni. We have to pay gas bills, electricity bills and so on. Kell fizetned gázszámlát, villanyszámlát, stb. And if you don't, then there's consequence. És ha nem teszed, akkor következményei lesznek. So know well what is expected of us. Tehát tudd, hogy mi az, ami el van várva tőlünk. Because when we contravene these rules, then we either lose mercy. Mert ha áthágjuk ezeket a szabályokat, akkor vagy elveszítjük a kegyet. Or our spiritual life, a spiritual power diminishes. Vagy a lelki erőnk lecsökken. Or we gain the displeasure of Caitanya Mahaprabhu or Krishna. Vagy elégedetlenné tesszük Caitanya Mahaprabhut vagy Krishnát. And all of these things become real obstacles on the path of progress. És ezek mind igazi akadályok lesznek a fejlődés útján. So how do I know, what's expected of me? Honnan tudom, hogy mi van tőlem elvárva? Well, it's in Prabhupada's books. Ott van Prabhupád könyveiben. What's not in Prabhupada's books, that's all right. You won't be held accountable for. Ami nincs Prabhupád könyveiben, amiatt ne aggódj, nem lesz számon kérve. Why? Because Prabhupada said, just study these 4 books. Miért? Mert Prabhupád mondta, hogy csak tanulmányozd ezt a 4 könyvet. And there are very subtle lessons to be learned everywhere. És vannak nagyon finom szabályok, tanítások, amiket megtanulhatunk mindenhol. And this is one of association. És ez itt a társulásról szól. Now we associate with Mayavadis. Mi társulunk májavádikkal. We associate with atheists and we associate with meat eaters. Ateistákkal is és húsevőkkel is. Now, but how do we associate? De hogy társulunk? We associate either because of preaching, vagy a prédikálás miatt, or because we're obliged, according to our work, social requirements, family requirements, and so on. Vagy mert kénytelenek vagyunk a munkánk miatt, a társadalmi szükségletek, a családi elvárások miatt. And because all of those things are intertwined with spreading Krishna consciousness, they're acceptable. És mivel ezek a dolgok így összefonódnak a Krishna tudat terjesztésével, ezért elfogadható. To a certain level. Egy bizonyos szintig. And but when you look for association, de amikor keressük az ilyen fajta társaságot, when you go out of your way to get the association of non-devotees, then that means we get in trouble. Amikor mi teszünk erőfeszítést, hogy megkapjuk nem bakták társaságát, akkor bajba kerülünk. In other words, entertainment of some sorts. Valamilyen fajta szórakozást keresünk. Or just that we I have friends that I feel, I'm associating with that there's not really any obligation involved. Vagy hogy vannak olyan barátaim, akikkel
társulok, annak ellenére, hogy nincs semmi kötelezettségem. It's very interesting. There was measuring time and circumstance. Megítélni az időt és a körülményt. In this last year, 1977, Srila Prabhupada really honed in on Swarup Damodar Goswami. 1977-ben az utolsó évében Prabhupád nagyon ráfókuszált Swarup Damodar Goswamira. And he was just concentrating on this whole preaching against the scientific circle. És nagyon rákoncentrált erre, hogy a tudományos körök ellen prédikálni. Exposing creationism, but especially exposing Darwin evolution. És a teremtés elméletet, de főleg a darwini evolúciót így feltár. Really this and Varnashram, these were the two main things Srila Prabhupada emphasized in his last months. Prabhupád az utolsó hónapokban ezt és a varnásramát hangsúlyozta. Swarup Damodar Goswami, I think I mentioned this one. Swarup Damodar Goswami's grandfather had just passed away. Azt hiszem, hogy ezt már említettem, de Swarup Damodar Goswami nagypapája akkor hagyta el a testét. So he wanted to go back to Manipur just for the ceremony. Family were asking him to go back. Vissza akart menni Manipurba a szertartásra, családja kérte, hogy menjen vissza. So he said, I'll go one day, spend one day there, come back. I'll be back in 3 days, Prabhupada. És akkor mondta, hogy akkor elmegyek, ott leszek egy napot, aztán visszajövök, 3 napig nem leszek itt. Now usually in these circumstances, Prabhupada would say yes, no problem. Általában ilyen helyzetben Prabhupád azt mondta, hogy persze, nem Prabhupada probléma. said, don't go. És Prabhupád azt mondta, hogy ne menj. And he quoted Devashibhutaptaninam Pitrinam, your obligation to your grandfather is fulfilled by staying here with me. És idézte ezt a verset, hogy a nagypapád iránti kötelezettségednek eleget teszel azáltal, hogy itt vagy velem. So Prabhupada considered that, the 3 days with him was more important than just going off to a funeral ceremony. Prabhupád úgy tekintette, hogy a 3 nap vele az fontosabb volt, mint hogy elmenjen egy temetésre. So of course Prabhupada wasn't upset, but it's just a point of etiquette that were something that Prabhupada would, always bless. Now he went the opposite direction. Persze Prabhupád nem haragudott, de csak egy fontos dolog észrevenni így az etikett kapcsán, hogy valami, amit Prabhupád mindig az áldását adta, most nem. Dharma tattva vihita guhayam mahajanojén agatasya parta. Knowing what is dharma, knowing what is the right thing to do, especially Kali Yuga, is very, very sensitive. Tudni, hogy mi a dharma, mi a helyes, megfelelő cselekvés, főleg a Kali Jugában, ez egy nagyon érzékeny dolog. And there's one book, and it starts off by saying that in Kali Yuga, even great devotees, sometimes they don't know actually what to do and what not to do. És van egy könyv, ami azt mondja, hogy még a nagy bakták is se tudják most, hogy mit kell csinálni, és mit nem szabad csinálni. So, but we should make the effort. De tegyünk erőfeszítést. And we should always be very careful. És legyünk mindig nagyon óvatosak. This is general saying, sadhu sabhadan. Sadhus, be careful. Van ez a mondás, hogy sadhu szávadána, hogy legyél vajsnava, nagyon óvatos. Before devotees take prasadam, they say that. Mielőtt a bakták prasadamot tisztelnének, mondják ezt. Gaudiya Mat. Legalábbis a Gaudiya Mátba szokták. So devotees, why? Bakta, legyél óvatos. Miért? Because you're taking prasadam, but don't overeat. Mert most prasadamot eszel, de ne egyél túl sokat. So what you're eating is necessary for your health and your life. Evésre szükség van az életedhez, az egészségedhez. It's worship of Krishna. Krishnának az imádata. On the other hand, if you eat too much and get fat, then that's also not good. Ugyanakkor, ha túl sokat eszel és kövér leszel, az se jó. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Srila Prabhupada, he would
Prabhupada, sometimes he called one of his disciples, he says, where is the fat one? Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur Prabhupád volt, hogy így szólított valakit, vagy így mondta, hogy hol van az a kövér? And but still, Caitanya Mahaprabhu fed devotees up to the neck. De még mindig Caitanya Mahaprabhu a nyakukig etette a baktákat. So how do you balance the two things off? Hogy tartasz egyensúlyt a What are you kettő going to do? között? Tell your guru, well, Lord Chaitanya fed me up to the neck and I got fat. Azt mondod a gurudnak, hogy hát az Úr Chaitanya nyakamig etetett, úgyhogy meghíztam. So on one side, Lord Chaitanya says, eat, eat, eat. Tehát az egyik oldalon az Úr Chaitanya azt mondja, hogy egyél, egyél, egyél. On the other side, we say, don't eat too much. A másik oldalon azt mondjuk, hogy ne egyél túl sokat. So you have to know which one applies when. Tudni kell, hogy mikor melyik érvényes. Hare Krishna. Sadhu Sabhadan. Srila Prabhupada ki jai. Shri Sridhar Nitai Vijay Gauranga ki jai. Jai Nitai Gaur Premanandi. Hari Hari Go. Igen, most el fogunk menni. Oh, we're going to leave. We're going to leave. About 7 of us are headed off. 7-en el fogunk menni. And we're going straight to Mayapur. Megyünk egyenes Mayapurba. And then we'll see when we come back. Meglátjuk, hogy mikor jövünk vissza. Might be in the spring. Lehet, hogy tavasszal. Might be earlier. Lehet, hogy előbb. The best laid plans of mice and men go gang in a glee. That's old Scottish English. The weak out and timid and moosey. That's how it starts. This is Robert Burns. But it's the best laid plans of mice and men go astray, awry. Hogy még a legjobban elkészített tervek is lehetnek sikertelenek. So we make our plans, we don't know what Krishna has in store. Tehát ez az ember tervez, Isten végez mondás, hogy nem, mi tervet csinálunk, de nem tudjuk, hogy Krishnának mi a terve. Anyway, we'll all see you soon, and please continue your nice services. De találkozunk nem sokára, és kérlek folytassátok a szép szolgálatotokat. And, yes, so that you have Gornitai here. Itt van nektek Gornitai. So you can't feel lonely. Úgyhogy nem érezhetitek magatokat magányosnak. Farmon ott van Radhishyam. So everybody's got lots of mercy. Úgyhogy mindenkinek sok kegye van. Jai Srila Prabhupada ki jai. Hare Krishna.